És mire számít, mi lesz a fő téma a polgárpiciken? Köszönöm szépen, nem kívánok éveztetni rendet. Itt vagyunk Köccsén, a polgári pikniken, nagyjából 100 vendéget várnak a jobb oldal Holdudvarából. Hát egy jó beszélgetés, egy jó közösség, csak a szokásos. Komoly beszélgetések is szoktak lenni, azon túl, hogy jól érezzük magunkat, mert hogy ez egy polgári piknik, és a komoly beszélgetésekbe szóba kerülhet az is, hogyha valaki úgy gondolja, hogy háború van a jobb oldalon, vagy az is lehet, hogy csak normálisan kormányzik. Tervez valamilyen kritikát előhozni? Én csak házigazda vagyok itt, hiszen ezt a Polgári Magyarországi Alapítvány szervezi. Ezeket a kérdéseket majd én is megemlítem, hogyha azzal indítunk, hogy megkérdezzük, hogy ez lenne a konszolidáció. Ez a sok autó itt mind a piknikre érkezett, a hangulat mégsem teljesen ugyanolyan, mint általában. Sokat lehetett hallani arról, hogy a Fideszben belső konfliktusok vannak, mi is írtunk erről, ennek pedig már olyan látható jelei is vannak, mint amikor Elsimon László megfenyegette a Hír TV riporterét, a mai Magyar Nemzet pedig vezércikkben kifejezetten kritizálta a kormányt. Idézzük, az arrogancia nem polgári erény. Hír TV-nek minden jót kívánok, és én természetesen az, hogy legyen egy olyan sajtó, amelyik minden oldalon kritikus tud lenni, meg korrekt tud lenni, szerintem az országnak az érdeke, nem csak a sajátunk. Vagyis tegyünk föl nyugodtan továbbra is kellemetlen kérdéseket? Igen, már most, ja, ez nekem nem volt kellemetlen, úgyhogy még tehetnek majd föl. Köszönöm szépen! Mindig vannak olyan pillanatok, amikor valamilyen ügyben, akár egy televízió, akár egy másik médium kritikus. Ez szerintem teljesen természetes, ilyenkor az embernek tisztelettudóan kell viselkedni, és meg kell próbálni elmondani az érveit. Hogyan minősíti, hogy nehéz az élet, nehéz lesz az élet a Hír TV-nél, hogy a kritikusok a kérdések? Én már nagyon sok kritikus kérdést megértem a Hír TV-nél, és remélem, hogy ettől sem az én életem nem lett nehezebb sem a Hír TV-jé. Mit gondolok erről? Arra azt gondolom erről, hogy azért, mert hogy a reklámadó az bejött, és emberek nagyon nehezen veszik azt, hogyha egy fillérrel is kevesebb pénzük lesz, mint korábban. Én ezt nem tartom teljesen erkölcsösnek. Szóba kerül ez a vita, amiről most sokat hallani, hogy a Fideszen belül bizonyos hatalmi ellentétek vannak? Én nem vagyok fideszes, úgyhogy semmi közöm a dologhoz. Erről nem is hallott egyébként? Hallottam, csak nem érdekel. Azért sem tudom, mert a Fidesz belső köreiben mi nem vagyunk járatosak. Ha szóba kerül, akkor hallgatjuk, és meg lesz erről bizonyosan a hozzáállásunk. Hát én most nem tudom, hogy mi lesz. Utána kérdezzék meg, jó? Egy kicsit hasonló helyzet, mint 2006-ban, amikor a Magyar Nemzet arról írt, hogy többek között ön is szervezkedett Orbán Viktor ellen. Most is a Magyar Nemzetben hasonló dolgokról van szó. De mostan maga még mindig 2006-ban van. Azt hittem, már átlépett egy picit ezen. Na jó, köszi. Művészről egy pillanatra megzavarhatjuk? Nem. Jó. Akkor elnézést, önt egy pillanatra, mire számít, mi lesz? Csak a szokásosra, semmi különösebbet nem tudok mondani. Szokásos éves összejövetel. Inkább utána beszél. De most, mint a több lenne a konfliktus a társaságon belül, mint máskor. Most erről hagyjuk majd. Vagy inkább utólag, jó? Jó. És akkor mire számít a polgári pikniken? Mi lesz? Beszélgetés. Előkerül a fideszes belháború témája? Nincs belháború. Nincsenek a Fideszen belül ellentétek. Még a VS pontos interjúban is azt hangzott el, hogy vannak azért viták, még ha a média fel is nagyítja ezeket. Egy pillanat, idézni csak pontosan. Én azt mondtam, hogy vannak viták, de semmi ellentétről nem beszéltem. Miről szólnak ezek a viták? Hogy? Miről szólnak akkor ezek a viták? Hát Magyarország ügyeiről. Fideszen belül rengeteg álláspont van, nagy néppárt vagyunk, sokféle véleménnyel. Minden rendben lesz, nyugodjanak meg. Amik a műsoron kívül zajlanak a kertben, négy szem közt, gondolom a sokkal fontosabb, mint ami előadásszerűen a színpadon zajlik. Akkor néhány kérdésre hadd állítsuk meg. Mire számít, mi lesz a piknikem? Hadd ne nyilatkozzam most, nem érdek. Miért ez valamiért most más hangulatú lesz, mint máskor, vagy miért nem szeretne? Nem, mert 444-et nem szeretem, utálom, mert egyszerűen tudom, hogy mit képviselnek, és össze-vissza hazudoznak. Szerintem belső háború nincs. A hosszú ideig, hogyha egy struktúra egyben van, akkor abban szükségszerűen elkezdenek repedések támadni. Nyilván ebben is vannak repedések. Egyébként a világ minden táborára ráfér időnként, hogy informálisan találkozzon és kibeszéljen dolgokat, úgyhogy ez egy teljesen normális, szükségszerű. Sziasztok! Hello. Hello. Jó napot, miniszterelnök úr, egy kérdés. Miniszterelnök úr, jó napot kívánok, szóba kerül a konfliktus a Simicska Lajossal? Mi lesz? A pikniken szóba kerül a konfliktus a Simicska Lajossal? Yeah.